3 óra alatt zene challenge Héti papával. Nézzük, hol találjuk az öreget. Itt is van az öreg king. Bam, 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 bam. Na ez ennyit akar, hogy most van 1 óra 12 perc, nulláról elkezdünk innen egy zenét, és meglátjuk, hogy meddig jutunk 3 óra alatt. Tartsatok velünk! Kis melodi. Az a nagy helyzet, hogy 1 óránk maradt, és sehogy nem állunk. Na hát 16-13-ban lejárt az idő, és nem. Gatya, ennyit tudunk, srácok. Bocs, hogy húztam az időtöket, cső. Viccelek, amúgy tényleg nem sikerült, de hallgassatok meg a zenét. Nem kell az életed, nem akarok Teslát. Nem kell a kamu, ekkor előbb veszek Veszpát. Sötét itt a üveg mögött veszed le a szempát. Lehetnék a méregtükör, csak a szemed nem lát. Olyan kamu vagy, de nem zavarnak, tudom hol a kiút. Mindig másba vagyok, másra jobb, ha megszakad a szitut. Nehogy már a szember legyek, csak mert nem adom a bizsút. Viszont szeretem az ajkad ízét, édes, mint a szirup. Ma a fiú csak szórakozik.